A Paks 2 atomerőmű látványtervei a fotókon jól látszik, hogyan fog kinézni a két 1200 megawattos blokkból álló létesítmény. A beruházás célja többek között a paksi atomerőmű kapacitás fenntartása, az energiaellátás biztonság folyamatos fenntartása, hazánk import függőségének csökkentése. Magyarország elkötelezett a nukleáris energetika mellett. Cicer János, a Paks 2 ZRT üzemeltetési igazgatója a Teit napon tartott előadásában azt mondta, Németországban évente két paksi projekt árának megfelelő összeggel támogatják a megújuló energiaforrások felhasználását, az áramára mégis háromszoros annak, mint amit a magyar fogyasztók fizetnek. Az igazgató hangsúlyozta, Magyarország más utat választ, a megújulók, főként a napenergia mellett az energiaellátás fontos pillérének tekinti az atomenergiát. Előnyeit itt látják a nukleáris energiáknak, ugye a legolcsóbb, a biztonságosabb, klímabarát, ami nagyon fontos, hogy alaperőmű. Alaperő magyarul egy atomerőműnek az a jó, ha mindig ugyanolyan teljesítményen képes működni, hát ezzel szemben megújulóban nem mondható el, hogy mindig ugyanaz a teljesítményen tud menni. Cicer János hangsúlyozta, a Paks 2 projekt hazánk kiemelt beruházása, amelyhez komoly térségfejlesztési program is társul. Hozzátette, hogy az orosz partner kulcsra kész erőművet szállít fix áron, azaz nem fordulhat elő költség túllépés. Előadásában beszélt a Paksra tervezett blokkok főbb jellemzőiről és a biztonsági rendszerekről is. Redundáns biztonsági rendszerek vannak, ennél az új blokkon 4 független biztonsági rendszer van. Biztonsági rendszerekről azt kell tudni, bármely egy biztonsági rendszer képes arra, hogy az adott reaktort leállítsa, lehűtse és hűtött állapotban tartsa. Cicer János elmondta, hogy a paksi atomerőmű jelenleg a hazai fogyasztás 30%-át biztosítja, de nagyon jelentős importra szorul az ország. A két új blokk megépítése hosszú távra garantálja a kiszámítható, olcsó villamos energiát, hiszen tervezett üzemidejük 60 év. Világszerte számos országban építenek hazánkhoz hasonló módon az atomenergiára. Jelenleg 455 reaktor működik, és 55 építése folyik.